tényleg itt lehetsz a városban? Nyugtalan álmaimban azt a várost látom. Silent Hillt. Megígérted, egy nap újra elviszel oda. De sose tetted. Nos, most egyedül vagyok ott, a mi különleges helyünkön. Várok rád. Kaptam egy levelet. A borítékon az állt Mary. A feleségem neve. Ez nevetséges. Egyszerűen nem lehet igaz. Folyton azt mondogattam magamnak. Egy halott ember nem írhat levelet. Mary 3 éve halt meg abban a szörnyű betegségben. De akkor miért keresem őt? A mi különleges helyünk. Mire gondolhatott? Ez az egész város a mi különleges helyünk volt. Az egész napot itt töltöttük. Csak mi ketten. Bámultuk a tavat. Mary tényleg ott lehet? Valóban életben van? Vár rám. Elnézést, én sajnálom, Semmi baj. Nem akartam megijeszteni. Valahogy eltévedtem. Eltévedt? Igen. Silent Hillt keresem. Jó irányba megyek? Igen. Nehéz látni a köd miatt, de csak egy út van. Nem tévesztheti el. Köszönöm. De Igen? azt hiszem, jobb, ha nem megy oda. Ez a város. Valami baj van vele. Nehéz megmagyarázni, de... Veszélyes. Talán. És nem csak a köd, ez a... Oké, értettem. Óvatos leszek. Nem hazudok. Nem, hiszek magának. Csak... tényleg nem érdekel, veszélyese vagy sem. Mindenképp bemegyek a városba. De miért? Keresek... valakit. Ki az? Valaki... aki nagyon fontos nekem. Bármit megtennék, hogy újra vele lehessek. Én is. Én a mamámat keresem, úgy értem az anyukámat. Már jó ideje, hogy nem láttam őt. Azt hittem, a testvérem és apukám is itt van, de őket sem találom. Sajnálom. Ez nem a maga gondja. Nem. Én remélem, megtalálja őket. Igen, és maga is.
Ó, igen. Ez a valami eltört? Mi a? Azért jobb, ha magammal viszem. Esetleg szükségem lesz rá. Haha. Hé, várj! Fenébe! Nem én voltam. Nem én tettem. Mit tettél? Nem csináltam semmit. Én esküszöm. Már így volt, mikor ideértem. Az én... A nevem James. James Sunderland. Eddie. Eddie. Ki az a halott fickó a konyhában? Nem én tettem. Esküszöm, nem öltem meg senkit. Nem vagy a barátja annak a vörös piramis izének, ugye? Vörös piramis izé? Nem tudom, miről beszélsz. Őszintén. De láttam néhány furcsa kinézetű szörnyet. A frászozták rám, ezért berohantam ide. Nos, úgy gondolom, ez a hely sem túl biztonságos. Egyébként mi történt itt? Mondtam, hogy nem tudom. Még csak nem is idevalósi vagyok. Én csak... Téged is. Csak valami pont idehozat, igaz? Igen, mondhatjuk. Nos, bármi is az, azt hiszem jobb, ha minél hamarabb eltűnsz innen. Igen, igazad van. Mi lesz veled? Elmegyek, amint végeztem itt. Eddie, légy óvatos. James, én... Te is légy óvatos. Te vagy az. Igen, James vagyok. Angela. Angela, rendben. Nem tudom, mit tervezel, de mindig van másik út. Igazán?
De te ugyanolyan vagy, mint én. Könnyebb elfutni. Ráadásul ezt is érdemeljük. Nem vagyok olyan, mint te. Félsz? Én sajnálom. Jól van. Megtaláltad anyukádat? Még nem. Nem találom sehol. Ebben a házban lakott? Nem tudom. Tehát csak annyit tudsz, hogy ebben a városban élt. Mit kérdeztél? Ezt honnan tudod? Nos, csak kitaláltam, mivel ebben a városban keresed őt. Honnan is tudhatnám? Igaz. Igazam van? Annyira fáradt vagyok. És egyébként miért jöttél a városba? Sajnálom. Megtaláltad az illetőt, akit kerestél? Még nem. A neve Mary. Ő a feleségem. Sajnálom. Semmi gond. Egyébként meghalt. Nem tudom, miért hiszem, hogy itt van. Halott? Ne aggódj, nem vagy őrült. Legalábbis azt hiszem, nem. Meg kell találnom anyát. Veled menjek? Veszélyes ez a város. Már tudom, mire gondoltál ott a temetőben. Meg leszek egyedül. Egyébként is csak lassítanálak. Mi legyen azzal? Megőrzöd nekem? Persze, nem probléma. Ha nálam lenne, nem is tudom, esetleg mit tennék vele. Sajnálom. Rossz voltam. Kérlek, ne! Te? Ugye te voltál? Te vagy az, aki rálépett a kezemre. Nem tudom. Talán én tettem. Egyébként mit csinál itt egy ilyen kislány, mint te? Vak vagy mi? Mi az a levél? Nem tartozik rád. Te egyébként sem szereted Mérit. Várj! Hol hallottad Mary nevét? Mary? Nem. Te nem vagy. Úgy nézek ki, mint a barátnőd. Nem. A néhai feleségem. Ezt nem hiszem el. Az ikertestvére lehetnél. Az arcod, a hangod, csak a hajad és a ruhád más. Az én nevem Maria. Úgy nézek ki, mint egy szellem? Igen? Látod? Érzed, ahogy lélegzem? Te nem Mary vagy? Mondtam. Maria vagyok. Sajnálom, összezavarodtam. Hova mész? Maryt keresem. Láttad őt? Nem azt mondtad, hogy meghalt. Ó, igen. 3 évvel ezelőtt. De kaptam tőle egy levelet. Azt írta,
vár engem a mi különleges helyünkön. És az itt van? Egyébként nem láttam őt. Ez az egyetlen különleges helyetek? Hát, ott van a hotel is, azt hiszem. Amelyik a tó mellett. Vajon még megvan? A Lakeview Hotel? Igen, még megvan. Vagyis a hotel volt a különleges helyetek? Fogadok, az volt. Ne légy olyan dühös. Csak vicceltem. Egyébként az nem arra van, hanem erre. Velem jössz? Itt akartál hagyni? Nem, de... Ezekkel a szörnyekkel körülött? Nem, én csak... Teljesen egyedül vagyok. Mindenki más elment. Úgy nézek ki, mint Mary, ugye? Szeretted őt? Vagy talán utáltad? Ne légy nevetséges. Akkor rendben. Igen, jó. Én itt várok. Utálom a bowlingot. Tudom, nem játszani jöttem ide. Siess vissza. Jó? És mit csinálsz? Rablás? Gyilkosság? Semmi ilyesmit. Csak egy gyáva disznó vagy. Miért kell ezt mondanod? Azt hittem, azt mondod, téged keresnek a zsaruk. Nem, csak azért rohantam, mert megijedtem. Nem tudom, mit csinálnak a zsaruk. De ha valami rosszat tettél, miért nem mondod azt, hogy sajnálod? Hát, azt hiszem, én is sokszor szaladtam el. Ez nem jó, nem hallgatnának meg. Soha senki nem fog megbocsátani nekem. Eddie. Igen. James. Az apartmanházban találkoztunk. Igen, emlékszem, de... Egyedül vagy itt, Eddie? Nem. Fia! Várj, gyere vissza! Eddie, menjünk utána! Laura után? De miért? Laura? Ez a neve? Ezt mondta. Ez a város tele van szörnyekkel. Hogy vagy képes itt ülni és pizzát zabálni? Azt mondta, megvan egyedül. Azt mondta, egy ilyen disznó, mint én, csak lelassítaná őt. Felejtsd el. Kifutott innen egy kislány. Igen, túl gyors volt nekem. Nem mész utána? Itt ment át. Van másik út? Igen, van. Azon keresztül. Ez nem jó, zárva van. Ott. Áú! Mi a baj? Csak megszúrtam magam. Jól vagy? Igen.
James. Várj egy percet. Elfáradtam. Csak múló rosszul lét. Pihenned kéne. Olyan kényelmes. Megyek, megkeresem őt. Laurát. Visszajövök, amint tudok. Laura? Ha? Tudod a nevem? Eddie mondta. Az a kövér pletykafészek. Honnan ismered Mérit? Mit tippelsz? Miért nem mondod inkább el? Kiabálni fogsz velem, ha nem? Nem fogok. Mary barátja voltam. A kórházban találkoztunk. Ez tavaly történt. Te hazug! Laura, én... Rendben, ne hidd nekem. Tavaly Mary már... Sajnálom, Laura. Inkább menjünk. Erről később is beszélhetünk. Ez nem egy gyereknek való hely. Különféle furcsa dolgok vannak itt errefelé. Nem hiszem el, hogy egy karcolás sincs rajtad. Lennie kéne? Várj! Valamit el kell hoznom. Később, jó? De ez tényleg fontos. Mi az? Egy levél Méritől. Ha? El akarok menni érte. Rendben? Igen. Gyerünk, siess! Itt van bent. Igen, hátul. Mit csinálsz, Laura? Hátrébb az asztalon. Laura! Laura, mit csinálsz? Haha, becsaptalak. Nyisd ki az ajtót, Laura! Miért kellene? Hazug vagy, igaz? Akarod, hogy kinyissam? Ha? Akarod? Mi a varázsszó? Laura! Oké, azt hiszem nem fogom kinyitni. Azt hiszem csak így itt hagylak. Te taktyos kis kölyök, nyisd ki! Miért te? Laura! Te hülye! James! Mary. Ó, Mária. Te vagy? Azt hittem, te... Sajnálom. Egyébként örülök, hogy életben vagy.
Egyébként? Hogy érted azt, hogy egyébként? Nem látszol túl boldognak, hogy látsz engem? Akkor ott majdnem megöltek. Miért nem próbáltál megmenteni? Csak a halott feleségeddel törődsz. Még sose féltem ennyire egész életemben. Ennél kevésbé nem tudnál törődni velem? Nem, én csak... Akkor maradj mellettem. Sose hagyj egyedül. Elvárom, hogy vigyázz rám. És mi van Laurával? Megtaláltad őt? Igen, de elszaladt. Meg kell őt találnunk. Tényleg úgy tűnik, hogy aggódsz érte. Ismered őt? Sose találkoztam vele. Én csak sajnálom őt. Teljesen egyedül van. És valamiért úgy érzem, hogy az én dolgom megvédeni őt. Nyisd ki! James! James! Maria! Hát üdvözlök mindenkit a Silent Hill második részének végigjátszásában. Ez a következő epizód, gyakorlatilag itt hagytam abba, amikor ugye végeztem a kórházzal, és innentől kezdve pedig folytatom is tovább az utamat, még hozzá ismét a nyílt utcán. Most a helyzet az, hogy itt viszont a város is megváltozott kicsit, és rengeteg olyan tárgy van, amit föl lehet venni menet közben, főleg lőszer. Én ennek csak egy kis részével fogok foglalkozni majd. Megölni egy embert nem nagy szám. Csak oda tartod a fegyvert a fejükhöz. Pá! Te megölted őt? De nem az én hibám volt. Ő tette ezt velem. Nyugodj le, Eddie, mondd el, mi történt. Az a srác jött. Én nem csináltam semmit. Ő követett engem. Ráadásul a szemeivel gúnyolódott rajtam, mint az a másik. És ezért megölted őt? Ezzel mire célzol? Eddie, nem ölhetsz meg valakit csak amiatt, ahogy rád nézett. Ó, igen, miért nem? Mostanáig mindig hagytam, hogy az emberek átlépjenek rajtam. Ahogy az a hülye kutya is. Ő is azt csinálta. Eddie! Csak vicceltem, James. Halott volt, mire ideértem, esküszöm. Egyébként rohannom kell. Kimész oda egyedül? Igen. Eddie! Életben vagy. Maria, azt hittem, az a valami megölt téged. Nagyon megsérültél? Egyáltalán nem, bolond. Maria, az a valami leszúrt téged. Minden csupa vér volt. Leszúrt engem. Mire gondolsz? A liftig üldözött minket.
És aztán... Miről beszélsz? Nem sokkal ezelőtt. Nem emlékszel? James édes, történt veled valami? Miután elszakadtunk egymástól azon a hosszú folyosón. Összekeversz engem valakivel? Mindig is olyan feledékeny voltál. Emlékszel akkor a hotelben? Maria. Azt mondtad, mindent eltettél, de elfelejtetted azt a videófelvételt, amit mi készítettünk. Vajon még most is ott van? Honnan tudsz arról? Te nem Maria vagy. Nem vagyok a te Mérid. Vagyis Maria vagy? Az. Ha azt akarod, hogy az legyek. Mindössze egy választ akarok tőled. Nem számít, ki vagyok. Itt vagyok neked, James. Látod? Húsvér vagyok. Nem akarsz megérinteni? Nem tudom. Gyere és érints meg. Nem tehetek semmit a rácson keresztül. Jól van. Maradj ott. Hamarosan ott leszek. Ne, apa kérlek, ne! Jól vagy? Angela, nyugi! Ne parancsolgass nekem! Nem próbálok parancsolgatni neked. Hát akkor mit akarsz? Ó, látom. Próbálsz kedves lenni hozzám, igaz? Tudom, mi a célod. Mindig ugyanaz. Csak egy dolog érdekel. Nem, ez egyáltalán nem igaz. Nem kell hazudoznod. Folytasd, mondd ki. Vagy csak kényszeríteni akarsz, ha? Összeverni, ahogy ő tette mindig? Egyébként is csak magaddal törődsz. Te mocskos disznó! Angela! Ne érj hozzám! Rosszul vagyok tőled! Azt mondtad, hogy a feleséged Mary halott, igaz? Igen. Beteg volt. Hazug! Tudok rólad! Többé nem akartad magad mellett. Bizonyára találtál valaki mást. Ez nevetséges. Én soha. Eddie! Mit csinálsz? Minek látszik? Folyton piszkált. Te kövér, undorító szardarab! Hánynom kell tőled? Hájas disznó, nem vagy más, mint egy nagy zsírgombóc. Annyira ronda vagy, hogy a saját anyád sem szeret. Most talán igaza volt.
Talán nem vagyok más, mint egy kövér, undorító szardarab. De tudod mi? Nem számít, hogy okos vagy buta, csúnya, vagy szép vagy-e. Ha egyszer meghaltál, már mindegy. És egy hulla nem tud nevetni. Mostantól kezdve bárki is gúnytűz belőlem. Azt megölöm. Úgy, mint ezt. Eddie, teljesen begolyóztál. Tudtam. Te is. Pont olyan vagy, mint ők, James. Hé, nem céloztam semmire. Ne fáradj. Megértettem. Végig rajtam nevettél, ugye? Azóta, hogy először találkoztunk. Megöllek, James! Na igen, Eddie lesz az, és a puskával tudják egyébként a lehető legkönnyebben hidegre tenni. Gyakorlatilag nem egy olyan vészes történet, hogyha nem engedjük, hogy lőjön, már pedig én most engedtem. Azért relatíve sok kell neki már normál módban is. Közben én újra töltök egyet biztos, ami biztos alapon. Nem érdemes megvárni egyébként a töltési időket. Tehát sokkal egyszerűbb, hogyha megállítjuk, bemegyünk az inventoriba, és ott átnyomjuk ugye a lőszereket bele. Gyerünk, vedd már föl. Úgyni, egyelőre még relatíve jól vagyok. Nem vészes egyébként Eddie normál módban, hardban már azért többet kell rohangászni, hogy ne találjon el minket se a puskával, se az öklével, mert mind a kettő nagyot sebez. Tudod, milyen az, James? Mikor utálnak, beléd kötnek, leköpnek. Csak amiatt, ahogy kinézel? És egész nyomorult életedben mindenki kinevet? Hát ezért futottam el, miután megöltem azt a kutyát. Elfutottam, mint egy ilyet kislány. Igen, megöltem azt a kutyát. Élveztem. Megpróbálta kiharapni a saját golyóit. Végül összegömbölyödött, mint egy labda. Ezután ő következett. Lelőttem őt is, pont a lábába. Jobban sírt, mint a kutya. Nehezen fog focizni azzal, ami a térdéből maradt. Gondolod, hogy helyes embereket ölni? Segítségre van szükséged, Eddie. Ne szenteskedj nekem, James. Téged is ez a város hívott. Te is, én egyformák vagyunk. Nem olyanok vagyunk, mint a többi ember. Ezt nem tudta? Bulizó. Na és akkor ismételten ugye Eddie lövöldözés következik. Gyakorlatilag itt simán bele lehet ereszteni zsinórban 4-et, hát nem tudtam eloldalazni előle, tehát simán bele lehet ereszteni igazából zsinórban 4-et, aztán utána utántöltés, és megint csak 4-et, tehát nem egy vészes történet igazából, itt legalábbis. Úgyni, egyet gyógyítok magamon. És szerintem ez lesz az utolsó kör. És igazam lett. Eddie? Eddie? Én megöltem egy emberi lényt. Egy emberi lényt. Mary. Tényleg meghaltál 3 évvel ezelőtt? Megijesztettelek? Igen, meg. You did.
Azért vagy itt, hogy megtaláld Maryt, ugye, James? És? Megtaláltad? No. Is Te that is why you're ezért here vagy? too? Itt van, ugye? Ha tudod, hol van, mondd el. Belefáradtam a gyaloglásba. Bár I wish csak I tudnám. knew. De ezt mondta a levelében. Milyen levelben? El akarod olvasni? De ne mondd el Rachelnek, jó? Ki az a Rachel? Ő volt az ápolónk. Az ő szekrényéből vettem el. Laura? Mennyi idős vagy? Múlt héten lettem 8. Vagyis Mary nem halhatott meg 3 évvel ezelőtt. Tényleg itt lehet? Ez az a csöndes, gyönyörű hely, amiről beszélt. Én és Mary sokat beszélgettünk Silent Hillről. Még a képeit is megmutatta. Igazán vissza akart jönni. Ezért vagyok itt. Talán megérted, ha megnézed a másik levelet. Amit Mary? Há? Biztos elejtettem. Laura! Meg kell találnom. Laura! Megint filmezel? Hagyd már! Nem tudom miért, de szeretek itt lenni. Olyan békés. Tudod, mit hallottam? Valamikor ez az egész terület szent hely volt. Azt hiszem, látom miért. Olyan kár, hogy mennünk kell. James, kérlek, ígérd meg, hogy újra elhozol ide. Mary! Tehát itt vagy, James. Megszerezted a levelet? Megtaláltad Maryt? Ha nem, most már menjünk. Laura! Mary elment. Ő halott. Hazug. Ez hazugság. Nem, ez nem igaz. Azért halt meg, mert beteg volt? Nem! Én öltem meg. Te gyilkos. Miért tetted?
Utállak. Vissza akarom őt kapni. Add őt vissza nekem. Tudtam. Nem törődtél vele. Utállak, James. Utállak, utállak, utállak. Mindig rád várt. Miért? Miért? Sajnálom. Az a Mary, akit te ismersz, nincs itt. Laura, sajnálom. James, hol vagy? Várok. Várok rád. Kérlek, gyere érte. Utálsz engem. Ezért nem jössz. James. Ez a hang. James. Kérlek, siess. Eltévedtél. Közel vagyok. A közelben várlak, James. Kérlek. Látni akarlak téged, James. Nem hallasz. James. Kérlek, James. Mary meg fog halni. Maga bizonyára viccel. Nagyon sajnálom. Te maga orvos. Az a dolga, hogy meggyógyítsa az embereket. Hogy hagyhatja őt meghalni? Kérem, nyugodjon meg. Mint az orvossal megígérem, megteszem, amit tudok. De még nincs hatásos kezelés az ő állapotára. Mennyi ideje van? Sajnos nem tudom biztosan. 3 év legfeljebb. Talán 6 hónap. Lehetetlenség pontosan megmondani. Anya! Anya, téged kerestelek! Mostanra csak te maradtál. Talán akkor pihenhetek. Anya, miért futsz el? Te nem anya vagy. Te vagy. Én sajnálom. Angela, ne! Köszönöm, hogy megmentettél. Bárcsak ne tetted volna. Még anya is azt mondta. Megérdemeltem azt, ami történt. Nem, Angela, ez nem igaz. Nem! Ne sajnálj engem! Nem érek annyit. Vagy talán azt gondolod, megmenthetsz engem? Szeretni fogsz? Vigyázzol rám? Meggyógyítod minden fájdalmamat? Így gondoltam. James. Add vissza azt a kést. Nem. Nem adom. Magadnak tartogatod?
Én? Nem. Sose ölném meg magam. Pokoli meleg van itt. Te is látod? Nekem mindig ilyen. Hagyjátok őt békén! Hagyjatok már minket békén! Gyenge voltam, ezért volt rá szükségem. Szükségem volt valakire, aki megbüntet a bűneimért. De ennek már vége. Tudom az igazságot. Ideje véget vetni ennek. Mary? Mikor hagysz már fel ezzel a téveszmével? Mary halott. Te ölted meg. Maria, te vagy. De többé nincs rád szükségem. Micsoda? Viccelsz. De én a tiéd lehetek. Mindig itt leszek neked. Sose fogok kiabálni veled. Soha se foglak elszomorítani. Ez az, amit akartál. Már értem. Ideje véget vetni ennek a rémálomnak. Nem. Nem fogom hagyni. Azt érdemled, hogy meghalj, James. Mary? James. Megbocsátasz? Mondtam, hogy meg akarok halni, James. Hogy véget akarok vetni a fájdalomnak. Ezért tettem, szívem. Nem tudtam nézni a szenvedésed. Nem. Nem ez a teljes igazság. Azt is mondtad, hogy nem akarsz meghalni. Az igazság az, hogy egy részem gyűlölt azért, mert elvetted az életem. Megöltél, és most szenvedsz miatta. Ez elég, James. Mary? James!
Most már megértettem az igazi okát annak, hogy ebbe a városba jöttem. Vajon mitől féltem? Nélküled, Méri, nekem nincs semmim. Most együtt lehetünk. Nyugtalan álmaimban azt a várost látom. Silent Hillt. Megígérted, egy nap újra elviszel oda. De sose tetted. Nos, most egyedül vagyok ott, a mi különleges helyünkön. Várok rád. Várom, hogy eljöjj hozzám. De sose teszed. Ezért csak várok, begubózva a fájdalmomba és magányomba. Tudom, szörnyű dolgot tettem veled. Valamit, amit sose fogsz megbocsátani nekem. Bárcsak változtatnék rajta. De nem tudok. Szánalmasnak és csúnyának érzem magam. Itt fekve és rád várva. Minden nap a mennyezet repedéseit bámulom, és csak arra tudok gondolni, hogy milyen igazságtalan ez az egész. Ma odajött hozzám az orvos. Azt mondta, hazamehetek egy rövid időre. Nem azért, mert jobban vagyok, csak talán ez az utolsó esélyem. Gondolom tudod, hogy mire gondolok. Mégis annyira örülök, hogy hazamehetek. Szörnyen hiányzol. De félek, James. Félek. Te nem igazán akarod, hogy hazamenjek. Bármikor is jössz meglátogatni engem. Látom, milyen nehéz ez neked. Nem tudom, hogy utálsz, vagy sajnálsz, vagy talán csak undorodsz tőlem. Ezt sajnálom. Mikor megtudtam, hogy meg fogok halni, egyszerűen nem akartam elfogadni. Nagyon mérges voltam, és azokra vetítettem ki, akiket a leginkább szeretek. Különösen téged, James. Ezért megértem, ha nagyon is utálsz. De akarom, hogy tudd, James. Mindig szeretni foglak. Még ha közös életünknek így kellett végződnie, akkor se cserélném el semmiért. Néhány gyönyörű évet töltöttünk együtt. Nos, ez a levél túl hosszúra nyúlt, ezért búcsúzom. Kértem a nővért, adja oda neked, miután elmentem. Ez azt jelenti, ha ezeket a sorokat olvasod, én már halott vagyok. Nem kérhetem, hogy emlékezz rám, de nem tudnám elviselni, ha elfelejtenél. Ez az utóbbi néhány év, mióta beteg vagyok, sajnálom, amit tettem veled.
magunkkal tettem. Olyan sokat adtál nekem, én pedig semmit sem voltam képes viszonozni. Ezért azt akarom, hogy most már a saját életedet éld. Tedd azt, ami a számodra a legjobb. James. Boldoggá tett.